Mert ő is szomorú, mint ön. És én is az vagyok. Mi mindenkivel együtt érzünk. Jaj, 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 jaj. Elég szomorúnak látszik. Tulajdonképpen lovag, azt kívánom, hogy bárcsak maradna. Maga az egyetlen, akinek szabadon szomorkodhatom. Ha maradnék, mindenkivel szakítanék, és csak is önt szeretném látni. De igazán jól teszi, ha elutazik. Igen, nem. Szomszédok vagyunk. Igen, és szinte ugyanabban a házban lakunk, közös a kertünk. Igen, nincs semmi más, ami segítene szomorúságunkban. Szeret olvasni? Nagyon. Így még jobb. 2 hete fölfogadtam egy embert, aki a könyvtárban gondozza. Ez az ember minden este olvas nekem. Olvasmányai komolyak és illendőek, és úgy intézik, hogy még elszórakoztat, tanuljak. Ön is részt venne? El van döntve. Itt van a gróf, igen, aki szerelmes belé. A Márkini hőnagyságának meg végül is nincs kifogása ellene, hogy a gróf úr meglátogassa. Ebből megfelelő házasság lehetne. Én megpróbálom sikerre vinni, de álljon ebben mellénk lovag úr, és segítsen a barátjának. Mondja csak, mit mond önnek a Márkiné? Mindez ideig nagyon kedvesen bánt velem. Igen? Igen. Akkor hát nincs is rá szüksége! Miért keverednék bele? Talán mindent elrontanék ezzel! Én ebből semmit sem értek. Én is ugyanúgy meg vagyok lepve vannak. A Hortus doktor úr. Hortensius. Hortensius. Ne torzítsa el a nevemet. Szóval maga tanít erkölcstan és bölcseletet a Márkiné. Igen. És mire valók ezek a dolgok? Hogy megtisztítsák a lelket a szenvedélyektől. Mikor intézi el a gróffal történő házasságomat? Ezt jól megcsináltad. Figyelj oda! Feleljen, mikor intézi el? Miért kérdezi ezt, asszonyom? Hallom, hogy hozzáad engem a grófhoz, mivel a lovakhoz nem tud, akinek szintén felajánlott, és aki nem félt belőlem, akármit is mondott maga, neki, meg az igazság. Micsoda fordulatot vesznek a legdicséretesebb dolgok is, ha egy bolond összezagyválja őket. Azt hiszem, rólam beszél. Csodálja ezt a fordulatot, Lize? Talán csak nem dühös, asszonyom. Talán csak nem gondolja, hogy hibáztam. Makacskodik, Lize. A gróf szerelmes belém. Most tudtam meg, és nem is vettem észre. Nem is vette észre? Mit csinálják? Ez az igazság. Rossz májú emberek persze annak vélik, aminek akarják. Bocsásson meg, hogy kimondtam, amire gondolok. Amerikával is ilyen modorban beszél. Nem hiszem, hogy nagyon szerette érte önt. Csak ez az egy modorom van, és neki tetszett. Végighallgatta, amikor beszélt önhöz? Engem is hallgasson végig. Lizette megkérte önt, hogy beszéljen a gróf érdekében, de ön nem akar. A gróf úr szerelmes önbe, és ön mondta azt, hogy nem bírja a szerelmeseket. De ön az úr. De ő viszont egy olyan ember szerel, mint aki nem tetszik önnek, ön igazán furcsa. Csodálom, hogy mekkora fáradtsággal igyekszik elrejteni az érzelmeit.